Pontosabban. Pontosan. Nyugodtan. Pontosan. Igen. Adni kéne hamarabb. Ülj fel. Nyugodtan, csak nyugodtan. Feljebb. Végében szakmai közelebb? Így már. Szép volt. Rövid világ. Nem baj, csináld! Kemény. Hihetetlen! Tedd rá a kezed! Marci, tedd rá! Marci, mögöttetek van! Húzd meg! Ricsi, menjél! Tegyük rá a kezünket! Menjünk vele! Neked kell! Most tudom oda menni!
Látod, hogy meg tudod csinálni? Megvan nyugodtan. Egy támadók segíteni, labdot a mindenki! Nem előztek, nem előztek! Ricsi. Mindegy, folytat. Mentek közelebb, kicsit támadok, terület! Na én! Kicsit már volt a támadás, igen! Ricsi, menj feljed már. Nem jó, nem lesz jó! Beljebb, közelebb a szemben! De ne hagyjon a Menjél feljed. Feljed. Kér. Menjél rá! Nem baj, gyors! Ricsi, lefelé! Értük volt! Igen, Ricsi! Szép volt, nyomja! Menjél, Ricsi! Ricsi, ott lefelé! Folyamatosan ezzel jöttek el! Van rombutól! Igen! Látom, hogy tovább! Összép, centerek, összép! Érni, gól! Nem kell őrözgetni! Sokan vannak, gyerekek! Ricsi, ne állj már meg! Adod meg! Gyere, már! Ha-ho! De menj vele, közelebb! Nem baj, közelebb! Közelebb, tegyük rá! Jaj, kicsit jön a vonat, nagyon szép. Zárni! Marci, ott fel ott megy az emberek! Jó, menj, maradj már! Ide! Ricsi! Kubások! Már nem.
egy változatban sem volt. Amikor cseréltek, ne tegyétek le sose a vonalra, mert azok számított már el kéne végezni. Igen. Jó van már! Rendszer! Labdavesztésnél Figyeljetek oda Donát! Állj oda! Elég vissza te is, Benji! Benji! Menj vissza te is! Menj oda! jó, Bence, Jó! kipattanott, támadom! De ne! Gyere már, összé! Ricsi támogatni átmosra, Benji! Nem megy el. Felrúgt, kirúgta. Láttad? Lát. Gyerünk! És láss! Mondj csak be, hátra, csak benne! Előre, kicsit vissza! Menjünk oda! Akkor ugyanígy már! Szakadj el, Benji, a Mátyásról! Benji, menj tovább, oda, jobban! Sárga rúg. Kicsire is kér! Kicsire! Benji, meg valaki legyen a közelebb hozzá, nem tudja elkezdeni, csinálj! Ó, gyerekek, valamit a közé volt ez. Hol így az ember! Jó, nem baj, jó, a támadás! Robbanj be! Úgy! Kísérjük! Benji vissza! Jó az a Milán! És tere! És átmosott támadásnál! Jó, most összezártam! Jön befelé Benji! Bede! Három
Menjél! Milán. Figyeljél, mondtam. Menjél, mozogjál be! Tettem mondtam. Nem baj. Király, azt tölteni! Menjél! Nem baj. Hogy? Hát itt tudom, meg van fényű. Betegség nem jó neki. Jaj, dob! Közel hozzá. Márko, jó kép. Megy vissza. Igen. Ez az, bravo! Vissza neki, nagyon szép! Lő! Hely, Milán. Nem jó! Miért? Jó, gyere, csere van! Hogy van? Vigyázz! Emberek kell lenni! Labda közétek nem! Nincs befelé! És húzzád az időt. Megkarc, látra! Szorítom kifelé!
érted? Most azért nincs, hogy ne hallom. Hányszor fog ez a zavarba? Nyugi. Hátrébb, Benji, hátrébb! Ne gogolja, ne gogolja. Megnézni. Egy biztosító legyen, mert elfogszöknek a gatya. Olasz, nem az! Nem megy el.